Kulturális és Köznevelési Bizottság soron következő ülésén. A bizottság 4 fővel jelen van, tehát határozatképes. Jegyzőkönyvvezetőnek jegyzőasszonyt felkérni, illetve képításra a szükséges. Már jelentkeztem jegyzőkönyvvezetőnek. Ott van a gond. Csapó 2. Szeretettel köszöntöm mindenkit a Kulturális és Köznevelési Bizottság soron következő ülésén. A bizottságunk 4 fővel jelen van, és nyilván itt határozatképesek is vagyunk. A jegyzőkönyv vezetésre felkérni a jegyzőasszonyt. És 2 önkénti társítőt szeretnék kérni, Csorbásnak Tőkés Katalin, Arnold Budai Réka. Köszönöm szépen, szavazunk egyet. Köszönöm szépen, elfogadva. A 2 napirendi pontot hoztunk be. Az egyik a Ürömi Akvafolyi óvoda és tagóvodának a felvételi körzetére vonatkozók, a másik meg egy egyebek című pont. Én is, mint ahogy az előző pénzügyi bizottságon szeretném elmondani, hogy a bizottságunk egyhangú gondolatait fogalmaznám meg azzal kapcsolatosan, hogy sajnáljuk, amik történtek a szombati nap folyamán, és mielőbbi gyors felépülést kívánunk, mint lelkileg, mint testileg a sérültek felé. A testületülésen lesz róla majd bizonyára idő is és lehetőségünk és bővebben kifejteni a gondolatainkat erről az eseményről. A napirendi pontokat fogadjunk el. Igen. Én csak annyit, hogy én szeretnék majd egy pici tisztázást az érintfelét a tagóvoda kapcsán, mert terjedt itt a faluban egy pletyka, azt az egyebekbe esetleg egy pár mondatban elmondanám, jó? Jó, köszönöm. Rendben. Akkor a napirendi pontokat fogadjuk el. Köszönöm szépen, elfogadtuk. És akkor az első napirendi pontunk a felvételi körzetre vonatkozik. Elhívtuk intézményvezetőasszonyt, hogyha esetleg kérdésetek lenne, akkor a vendégmikrofont használva tud válaszolni. Szerintem mindenki megkapta a napirendi pontot, úgyhogy szerintem ez mindenki számára érthető. Ugye egy korábbi rendeletünk felülvizsgálatot. Nem akarok megzavarni. Tehát a napirendi pont az kiküldésre került, és nézzük akár hosszabban is el tudom mondani, hogy miért szükséges ennek a korábbi határozatunknak a felülvizsgálata. Üdvözlök mindenkit, Fodor van a Ildikó. Annak kapcsán merült fel ez a téma, hogy ugye 2014-es a határozat, amiben előírja a testület, hogy csak állandó ülőminak címmel rendelkező gyerekeket lehet felvenni. Most az utóbbi időben 3 méltányossági kérelem is érkezett a jegyzőasszonyhoz, hogy szeretnének az ürömi óvodába kerülni, és ennek kapcsán javasoltam azt, hogy akkor vizsgáljuk felül ezt a nagyon régi rendeletet ráadásul, mert hogy most jelenleg 3 méltányossági kérelem ment be áprilisban, abból 2 gyereknek a szülő itt dolgozik Ürömön, ők azért kérték, az egyik család pedig összeférhetetlenség miatt a Borosjenői óvodában volt valami affér, és azért kérték. Ez a mostani áprilisi beiratkozásnál volt, még az előző jegyzőasszony engedélyezte. De beszélgettünk a jegyzőasszonnyal arról, hogy ez tulajdonképpen nem is jegyzői kompetencia ezt megállapítani, és ezért javasolta ő is, és én is, hogy akkor hozzuk be a bizottság elé ezt a témát. Jelenleg is van méltányossági kérelem, azt hiszem, beadva
egy családtól, hogy szeretnének hozzánk jönni szintén a Borosi Női Óvodából. Én azt javasolnám, vagy tennék egy olyan javaslatot, hogyha a bizottság esetleg megállapít egy tólik számot, vagy egy százalékarányt, hogy milyen arányban lehetne esetleg máslakosú gyerekeket felvenni. Ugyanis kértem az államkincstártól is egy jóváhagyást, vagy egy álláspontot erre vonatkozólag, és azt írták, hogy bármilyen lakosú, akik be vannak iratkozva, minden gyerek után jár az étkezési normatíva. Talán a nyári időszak alatt, tehát a nyári zárás, mondjuk az iskolákat érinti ez, ugye amikor lejár egy tanév, nálunk nevelésnél van ugye augusztus 31-ig, az iskolákban, amikor lejár a tanév, akkor a nyári étkezésük nincsen finanszírozva ezeknek a gyerekeknek, akik nem a kerületi lakcímmel rendelkeznek. Ennyit szeretnék. Jelenleg 12-en vannak az intézményben, akiknek nincsen állandó örömi lakcímük. Ugye 3-an bekerültek méltányossággal, a többieknek pedig ugye beiratkozás után változott a lakcím, és vagy költözés miatt, vagy vállás miatt, vagy voltak olyan élethelyzetek, hogy maradt az állandó pesti lakcím, de anyuka eljött a házból, nem akart még kijelentkezni, szóval ilyen esetek miatt volt ez az átjelentkezés. Jelenleg 12 ilyen gyerek van az intézményben. Köszönöm. Köszönöm szépen. Ami fontos, és amit én nagyon fontosnak tartom, hogy azért határozzunk meg egy maximum létszámot. Ugye nyilván az ürömi intézmény, ürömi gyerekekre van fenntartva. Örülünk neki, hogyha tudunk férőhelyet biztosítani másoknak is. Sokszor volt már rá leigény a Borosi Női Óvoda felől, tehát hogy ez egy ilyen létező helyzet, hogy jönnének át onnan ebbe az intézménybe. Az én javaslatom az lenne, hogy mondjuk egy maximál 10%-ban határozzuk meg a nem ürömi lakosú, vagy tartózkodási helyű gyermekek. Az engedélyezett létszámhoz képest. 263 az engedélyezett, tehát az 26 gyerek. 26 gyerek. Tehát, hogy nekem lenne egy ilyen javaslatom, nem tudom, mit szóltok hozzá. Kati, igen, én ezt el tudom egyébként fogadni, nyilván azzal a kitétellel, hogy szerintem velük úgy kell megbeszélni, hogy ők tehát elsődleges elbírálás alatt az ürömiek, és nem tudom, hogy mi a koncepció, hogy akkor az most bejön bizottság elé, vagy testület elé, vagy dönthet saját hatáskörben, mert igazából az lenne rugalmas, hogy akkor ezt az ILDI eldönti, nyilván azokat a szempontokat figyelembe véve, hogyha itt dolgozik a szülő, akkor ő elsőbséget élvezhet. Tehát súlyozni kell a gyerekeket ilyen esetben, jelentkezőket. A határozati javaslatban is azt fogalmaztuk meg, hogy a felvételi eljárás szabályzására, hogy adhassunk egy ilyen lehetőséget az intézményvezető kezébe, hogy ő dönthessen erről. Nyilván akár ennek a keretszám határáig. Ezt fontosnak tartanám. Én csak annyit tennék hozzá, hogy én ebben maximálisan elfogadom az ILDI véleményét, mert nekem a rálátása. Szerintem azt kellene még valahogy, hogy akkor ILDI, hogyha azt tapasztalod, hogy nagyon nő a létszám, és ezen módosítani kell, akkor viszont jelezni hamarabb, hogy tudjuk visszamódosítani, vagy lemódosítani, vagy nem tudom ezt a határozatot, nehogy utána abba fussunk bele, hogy akkor túl sokan jelentkeznének, és megint probléma az elhelyezés. Persze, természetesen figyelembe fogom venni, elsőlegesen az ürömiek, és akkor úgy súlyozva, hogyha itt dolgozik a szülő, vagy olyan élethelyzetben van a család, vagy esetleg bármilyen probléma van a családban, akkor nyilván őket előre. Én azt gondolom, hogy ezt a létszámot egyelőre nem fogjuk túllépni. Akkor úgy tenném fel a határozati javaslatot, hogy ezt a 10%-ot belefogalmaznánk. Tehát akkor
aki egyetért azzal, hogy az óvodaigazgatója település lakcímmel nem rendelkező gyermekek felvételét is engedélyezze, maximum 10 a férőhelyek működési engedélyben meghatározott férőhelyek számához képest 10% erejéig. Ezen az egyik pontja a határozatjavaslatnak, illetve a másik, hogy ezt saját hatáskörben tegye meg, akkor előszavazzunk, hogy ezt elfogadjuk, vagy Felebezési lehetőség, azt nem kell ilyenkor. A köznevelési törvényben, meg vonatkozó jogszabályokban van meghatározva az, hogy a fellevezés az pedig a képviselőtestület hatásköre. Tehát ezt bele lehet írni a határozati javaslatban majd, amikor a képviselőtestület esetleg dönt róla, de úgy gondolom, hogy ez nem lesz benne akkor is. Esetleg annyit lehetnék szerintem beleírni, hogy saját hatáskörben dönt, de természetesen figyelembe véve az egyéb körülményeket, tehát az, hogy elsőlegesen ugye ürömi lakos kell, és nyilván a 26 fő, a 10% egy maximum, de nem kötelező neki annyit fölvenni, hanem nyilván a körülményeket figyelembe kell venni. Akkor szavazzunk. Elfogadva, egyhangúan. Köszönöm szépen, egyebek című pontot, ahol néhány programra hívnám fel a figyelmeteket, ami még várható a következő az év hátralévő részében. Ugye kezdődik onnan, hogy október 22-én lesz majd a művelődési házban az általános iskola által lejátszandó színdarab, amit ilyenkor szoktak csinálni, az ünnepi műsor és a megemlékezés október 22-én lesz. Várható még egy íróolvasó találkozó, könyv bemutatóval, illetve egy 6 történeti mozaik, ennek már láthatjátok a plakátját kint. Ez október 13-tól 18-áig lesz, a könyvtár külön termében. Novemberben a szokásos Márton napon túl még szervezés alatt vannak még programok novemberi hónapra is, még az nem biztos, hogy össze fog jönni, egy színházi előadáson gondolkozunk, hogy azt hogy lehetne, mit lehetne. És hát decemberben a szokásos adventi koncert, a szépkorúak, adományozók, meglátják, hogy tudják tartani, illetve a Mikulás ünnepség a szokásos decemberi profil. Az adventnél ott arról beszélnünk kellene majd a következő alkalmakkor, amikor össze tudunk jönni, hogy milyen gondolataitok és ötleteitek vannak az adventtal kapcsolatosan. Én így ennyit akartam mondani. Nem csak az oldalon, Igen, igen, bocsánat, de most nem, hogy a Tibor ezt már a Tiborral, mert ugye tavaly is a Tibor karolta fel az adventet. Mikrofont légy szíves. Jó, oldalilag köszönöm. Most azt, hogy ki kell találnunk, hogy szeretnénk. Igen, tehát tavaly is ugye a világos alpolgármester, de ugye? Igen. Papákos, tehát tavaly is a Világkovics alpolgármester úr karolta fel az adventet első körben, és ő is kezdeményezte ezt a 4 adventi alkalmat, a mi részünkről természetesen ugye a civil szervezetek mindenki fog tartani. Ilyenkor ezért elég sűrű is az a december, meg talán már november vége is. És az adventinél ugye az első elméletileg az a német önkormányzattal lenne együttműködésben, a két közbülső az a művelődésihez közreműködés, az utolsó az pedig még nagyon szervezés volt, az ott december 21, de hát ott ugye gyakorlatilag felépült lehetett menni. Tehát ott már gyakorlatilag ők ilyen 20-nál lehúzzák a redőt, vagy lehet írtatunk pénzért, tehát azt ugye, de ez logikus, mert egyébként ugye a színekit ugye a hivatali élet az de facto december 15-én véget ért, meg hát ugye a sok munkahelyen is, hát persze kereskedelem nyilván nem, de hát ugye itt nem alapvetően csak arról van szó.
és ugye hát a művészeknél is ugye ez van, hogy általában ilyen 20-a után vége vannak, és akkor jön már a végétől élnek, ugye. De ezt a Réka persze meg tudja erősíteni, de jobban mondom. Ennyi, köszönöm. Na, mi a Köszönjük szépen. Köszönjük szépen, egyebek. Egyébként is szeretném elmondani, de majd a testületi ülésen is, hogy tegnap voltunk a könyvtár épületében, és aggodalomra adok ott, hogy amilyen állapotban van. Szeretnék ott sürgetni egy statikai vizsgálatot, mert én amiatt is aggódom, hogy ott egyáltalán tartózkodik benne bárki is. Elég jelentős. Igen, én mondtam a Katák, hogy mutassa meg. Tudtam már róla, de nem tudtam, hogy ennyire jelentős az épületszerkezeti probléma, úgyhogy ezt feltétlenül nagyon-nagyon sürgősen meg kellene nézni. És akkor én nem tudom, hogy ezt a programrészt ezt lezártnak tekintjük? Mondhatom akkor a Na, én csak azért szerettem volna, hogy a kételyeket eloszlassam, írni bennetek is, mint óvodai dolgozók, meg a faluban is, én nem bezáratni szeretném a tanóvodát. Én egyszerűen csak nyilván, ahogy láttam a létszámokat, azt mondtam, hogy lehet, hogy érdemes lenne felmérni, hogy demográfiai felmérést csinálni. Igazából azt is tök jó lenne tudni, hogy polgármester úrnak milyen tervei vannak a Völgyliget 2, Völgyliget 3 projekttel kapcsán, mert nyilván ha azok elindulnak, akkor hogy nem is nincs is miről beszélgetni, mert akkor megint kisgyerekes családok fognak beköltözni, szükséges a tagóvodának a megléte. Tehát nem azt mondtam, vagy legalábbis nem azt szerettem volna mondani, hogy be kell zárni a tagóvodát, hanem azt szerettem volna csak, hogy nyilván ezen gondolkodnunk kell, mert egyszerűen van az a helyzet, amikor a kevés a gyerek, és mondjuk tényleg nincs rá szükség. Reméljük nem jön el. Tehát én tudod, nagyon jó, én régen is annak voltam mindig a híve, hogy működjön a tagóvoda. Nagyon szeretik a faluban a tagóvodát, akik oda járnak. Nagyon jó híre van a tagóvodának. Tehát, hogy szó nincs erről, csak egyszerűen tartsuk mindig ott a háttérben azt, hogy vizsgáljuk a létszámot. Erre most egyébként ez, hogy fel lehet venni nem örömjárosokat, lehet, hogy megoldás is lesz. És túlterhelni sem szeretnénk titeket, mert nem tudom, hogy mennyi is gyerek van, és ők hánynak számítanak, tehát lehet, hogy létszámban 221, de valójában az 250-nek számít, akkor nincs is miről beszélgetni. És ezt te tudod legjobban. Nagyon beszélve, hogy van olyan nagyon sok gyerek, aki viselkedésnek magatartási problémás, és amikor gyanátnak csak vigyézik el, és több évmire megkapja a kódot. A másik pedig, hogy én eloszlattam a képeket, őt nekem a mesélnek üzenet az eszemkából, és szépen leírtam, hogy miről van szó, hogy mindenki Köszönöm szépen. Csak szerettem volna még egyszer mondani, hogy nem erről beszéltem, arról beszéltem, hogy nyilván, hogyha nagyon csökken a létszám, akkor ezen el lehet gondolkozni. Köszönöm szépen. Erika, az a teszkedés nagyon menő. Mindjárt elmondom. Egy pillanat türelmet kérünk szépen még egy Itt van jobbra két hely.